Bartalis János 154x28 Ne búsulj, Bartalis! Hosszú hajat szemedre miért húzod? Könnyeid akarod elrejteni talán? Kár. Kár keseregni. Jegyezd meg jól ez igét. Vagy az idő gyors tűnése bántana, hogy te munkát eredményét nem látnád? Ne bánt. Ne bánt. Lesz még ünnepe világon. Lesz. Egyszer. Ne félj. Nem kell azért búna keresztened az amúgy is szomorú fejed, és hogy semmit nem műveltél, hogy semmiről számot adni nem tudsz, az nem igaz. Ki tudná fejből megmondani kívület, csak nem gépiesen 154 28 hogy 4312. És hogy a főtér sarkán álló rikkancs 5 perc alatt 97-szer kiáltja. Estilap! Kiszámlálgatja a habcsobbanást a szamos partján, ha leszáll az éj -sötétje és kihallgatja a rügyek fakadását, ha eljön az éjfél ideje, mikor kitárod ajtódat, Istenednek és kedvesednek nevét sóhajtod a néma éjszakában minden áldott nap, és áldozol nekik tiszta, szűz lélekkel, bár mindkettő elhagyott, megcsalt. Mond, ki teszi ezt még meg kívüled? Ki olyan bolond a mai világban, ki tudja megmondani, hogy a szamos hídja éppen olyan hosszú, hogy átmenet el lehet énekelni egyszer. A templomba vasárnap sem mentem. És kinek jön mindig ajkára eddal valahányszor a e hídra lép, ha nem neked? És míg a habok száz, meg száz változatban, addig ki lenne az, aki csak egy hangon, monotonan tudorásza el katonás lépteire, ha nem te? Ne búsulj tehát sok dologról tud számot adni, ha majd kérdőre vonnak. Ne félj! Vigasztalódj! Nincs több olyan bolond ember, mint te. És keseregni pedig kár. Kár.